Remélem ti is már nagy karácsonyi sütés-főzésben vagytok. Nálunk a karácsonyi leves vörös lencsekrém leves lesz. Sokat gondolkodtam, mi legyen hozzá a feltét. Főztem egy nagy adag csontlevest, elővettem speciális kutyatappancs formájú szilikonformákat, és most vízzel kimérem, hogy mennyi az űrtartalma ezeknek a mancs formáknak. Felöntöm szépen, és akkor ugye 1 literről indultunk, aztán majd meglátjuk, hogy mennyi marad. Nem baj, ha mellé megy, hiszen amikor majd a levessel töltöm fel ezeket a formákat, akkor is mellé fog menni. Azt mondja, ez mondjuk 3 deci, és akkor a folytatás következik. Miután megvan a szükséges mennyiség, hogy mennyi levesre lesz szükségem, azt kivettem a fazékból, és apránként zselatinnal feloldottam, és most, hogy nagyjából elkeveredett, visszaöntöm a kis lábasba, és még egy kicsit melegítem. Közben vettem ki a levesből répákat is, ez lesz a díszítés a kis tappancsokba. A formákat körülbelül félig megtöltöttem ezzel a zselatinos levessel. Most megvárom, hogy megdermedjenek. Rájuk fogom tenni a répadarabkákat, úgyhogy ne szálljon le az aljára, és akkor teljesen feltöltöm ezzel a zselatinos levessel. 60 perc alatt ez meg fog úgy szilárdulni, hogy reményeim szerint gyönyörű kutyatappancs formájú leves feltétek lesznek belőle. Letelt a 60 perc várakozási idő a hűtőben, én mindegyik formából egyet-egyet kivettem. Itt van egy maci forma és 2 tappancs forma, úgyhogy remélem a karácsonyi vörös lencsekrém levesbe jó kis betét lesz, a gyerekek fognak neki örülni. Próbáljátok ki ti is, jó étvágyat!